Hello, gondolom észrevettétek, hogy néhány dolog megváltozott. Ugye te mindenhol, máma van, hanyadika van? Jó, máma van 21-e, akkor 22, nem, amúgy totál nem tudom milyen nap van, nem tudok vasárnap. Máma van traktorfesztivál, arról csinálni fogok videót, ti azt is látni fogjátok, közel állunk ahhoz, gyorsan beszélek, közel állunk ahhoz, hogy a magyaroktól meghozzák a telefont, azon lesz gameplay, és hát nagyjából ennyi. Iratkozzatok fel, ha menők vagytok, ha nem, akkor is. És lájkoljátok, hogyha még menőbbek akartok lenni. Most meg valamit leteljen az 1 perc, hogy valami